Jazz! És a rajt jó, érdemes az ötös pályára figyelni, hiszen ott Viktorányi Tibor, Debreceni eszélyességét az SC színeiben, aki az idei ranglistázatos, idei országos bajnok. Az idei ranglistán második, a 3-as pályán futó testvére Korokmányi Máté. És köztük a 4-es pályán, ugye a ranglista második helyezés helyett, tehát itt is 3-as, 4-es pálya. 5-ös pálya látható. Esélyesként Korokmányi Tibor az első futamot 50,98 másodperces tájékoztató idővel.